Negyedik ének. Mint a hím szarvaskit vadász sérte nyillal, fut sötét erdőbe sajgó fájdalmival, fut hideg forrásnak enyhítő vizére, és ezer jó fűvet tépni a sebére. Jaj, de a forrásnak kiszáradt az ágya, az ezer jó fűvet írul sem találja. Minden ág megtépte, tüske megszaggatta, úgyhogy még aléltabb most az Isten adta, úgy bolyong a Miklós. Nyakán ült a búja, oldalát kikezdte annak sarkantyúja. S mint bezárt paripa, mely fölött az ól ég, szíve a mellében a kép hánykolódék. Bújdosik az éren, bújdosik a nádon, nincs hová lehajtsa fejét a világon. Hasztalan kereste a magánosságot, mert beteg lelkének nem lelt orvosságot. És mint a toportján, ha juhász kergette, magát egy kiszáradt nagy nádasba vette. Ott is azt susogta a nád minden szála, széles-e világon nincsen árvám nála. Nádtors lőn az ágya, zsombok a párnája, Isten kék egével födve a tanyája. Míg nem a sötét éj szárnya alá vette, s fekete ponyvából sátort vont felette. Majd az édes álom pillangó képében elvetődött arra tarka köntösében, de nem mert szemére szállni még sokáig, szinte a pirosló hajnal hasadtáig. Mert félt a szúnyogtól, félt a szúrós nádtól, jobban a nádasnak csörtető vadától, félt az üldözőknek távoli zajától, de legis legjobban Toldi nagy bajától. Hanem amid ő már szépen megpitymallott, és elült a szúnyog, és a zaj sem hallott, akkor lelopódzott a fiú fejére, két szárnyát teríté annak két szemére. Aztán álommézet csókolt ajakára, akit mákvirágból gyűjte éjszakára. Bűvös, bájos mézet, úgy, hogy édességén tiszta nyál csordult ki Toldi szája végén. De a kínos éjség azt is irigyelte, hajnali álmából csak hamar fölverte, s addig ösztökélte, addig korbácsolta, míg a rétet össze-vissza barangolt. Fölkereste fészkit a réti madárnak, szárcsa, vadrucának, bibicnek, sirálynak, házukat feltörte és kifosztogatta, tarka tojásikkal éhét elaltatta. Vadmadár tojással éjszomját elvervén, szörnyen hányta a hab a jövőnek tervén. Merre menjen, mihez fogjon, uram fia? Nincsen hő lelkének hová fordulnia. Mert elmenne könnyen, el is bujdokolna, ha az édesanyja előtte nem volna. Jaj, de majd, ha róla hírt nem hallanának, megrepedne szíve az édesanyjának. Három napig magát ekkép vesztegette, harmadik nap a nád megzörrent megette. Azt gondolta, farkas, meg sem moccant karja, mert ellátta, hogy őt csak testvére marja. Pedig Bence volt az, régi hű cseléde, akit anyja küldött fölkeresésére, ki nagy zokogással nyakába borulva így szólott Miklóshoz egy kis idő múlva. Jaj, eszem a lelked, bejó, hogy meglellek, harmadnapja már, hogy mindenütt kereslek. Tűvé tettem érted ezt a tenger rétet, sose hittem, hogy meglássalak ma téged. Hogy vagy, édes szolgám, nem haltál meg éhen? Nem evett meg a vad ezen a vadréten, itt a tarsolyom, fogd, és egyél szépen, ne,
Sült hús, fehér cipó, kulacsbor van benne. Azzal a hűszolga szemét az ökléhez, s öklét megtörölte ócska köntöséhez. Letérdelt a földre, tarsóját letette, ami csak volt benne, sorra mind kiszedte. Asztalt is terített, csak úgy hevenyéből, az üres tarsolyból, meg a födeléből. A cipót, kulacsot, pecsenyét rárakta, végre két almával a módját megadta. Akkor elővette csillagos bicskáját, megkínálta vele kisebbik gazdáját, Toldi a jó késsel a cipót fölszelte, s a cipóval a húst jó ízűen nyelte. S mély örömmel nézte Bence, a hűszolga. Jobban esett, mintha maga falta volna, mintha ő is ennék, úgy mozgott a szája. Néha szinte könnybe lámbadt őszpillája. Mikor aztán Miklós az éhét elverte, Bence a kulacsnak nyakát kitekerte, a kulacs sikoltott és kibudjant vére az öreg szolgának a keze fejére. Ez meg a vörösbort urára köszönte, néhány kortyot előbb nyelve mellé önte, s míg azt a fiúnak nyújtá jobb kezével, megtörülte száját inge elejével. S a bor az öreget jókedvre tüzelve, hogy kinyílt a szíve, hogy megoldott nyelve. Kezdte a beszédet Miklósnak nagyapján. Ostoros gyerek volt annál néha napján. Azután fordítá apjára, anyjára, Györgyre a bátyjára, végre önmagára, stán a szó belőle, míg a világ folyna. Ha Miklós szomorún így nem kezdte volna. Haj, bezokon esik most hallgatnom téged. Hagyd el, kérlek, hagyd el e fájós beszédet. Máskor a tűzhelynél tengerit morzsolva ítéletnapig is elhallgattam volna. Hányszor elbeszélted apám vitézségét, majd éjfél vetette minden este végét. Aztán mi sokára tudtam elaludni, hajnalig se bírtam a szemem lehunyni. Ami volt, az nincs már, ami jó volt, elmúlt. Más pennával írnak, sorsom balra fordult. Gyilkosságba estem, lettem bújdosóvá. Hely, ki tudja, mikor leszek bele jóvá. De hiszem az Istent, az árvát sem hagyja, mert azért az árvák gondviselő atya, tán veszett nevemet is lemossa vérem, mit fejemre költe drága jó testvérem. Nem születtem arra, érzem ezt magamban, hogy itt béka módra káka között lakjam. Nem is teremtőztem béresnek, villásnak, hogy petrencét hordjak akárki fiának. Már csak arra várok, hogy bealkonyodjék, a világ mezőről hazatakarodjék. És akkor nyakamba veszem az országot, szél sem hoz felétek én rólam újságot. Nagyon elbusul a Bence a beszéden. Szánta kisgazdáját, hogy bújdosni mégyen. Hallgatott sokáig, s majd elfakadt sírva, bocskorán körmével kereszteket írva. Végre megszólamlott, s nagyon szépen kérte, ne nehezteljen meg Miklós gazda érte, de ő ezt a dolgát bolondságnak tartja, hogy fejét így rögtön bújdosásnak adja. Látod, jó kis gazdám, György úr nem sokára, 3-4 nap múlva visszamegy Budára. Akkor, ami elmúlt feledtségbe mégyen, kis király leszeszte az egész vidéken. Hát itt hagynál minket, sok derék cselédet, kik mint gyermekünket úgy szerettünk téged. Itt hagynád a bimbót, s Lombárt, a hajszását, kiknek hétvásáron sem találni mását. Itt hagynád sokféle kedves mulatságod. Párjával malomba kiemelne zsákot. A malomkövet kiöltené karjára, Molnár legényeknek álmélkodására. Ne menj, édes szolgám. Jaj, ne menj messzére, egész nagyfalunak keserűségére. Jaj, ne hagyd bitangul az őstoldi házat. Ne taszítsd a sírba, jó édesanyád. Így rimánkodott az,
de kevésbe vette, fejét rázta Miklós, ahol nem szerette, hanem amint anyját hozta fel végtére, követ hengerített a fiú szívére. Nem felel sokáig Bencének szavára, csak nézett sohajtva a susogó nádra. S addig-addig bámult a susogó nádra, nagy meleg könycsepp ült szeme pillájára. S mintha törlené csak arca verítékét, tenyeréhez törlé hívatlan vendégét. Végig a kis ujján a könyv földre csordult, ő pedig Bencéhez így szavakkal fordult. Mondd meg ezt, jó Bence, az édesanyámnak, gyászba borult mostan csillag a fiának. Egykorig nem látja, még nem is hall róla. Eltemetik hírét, mintha meghalt volna, de azért nem hal meg, csak olyaténképpen, mint midőn az ember elrejtezik mélyen, és mikor fölébred bizonyos időre, csodálatos dolgot hallani felőle. Rólam is hal még hírt, hogy mikor meghallja, még a csecszopó is álbélkodik rajta, akkor anyám lelke repes a beszéden, csak meg ne szakadjon szíve örömében. Ezt izente Miklós. Akkor a hűszolga az üres kulacsot tarsolyába tolta. Megtörölte szépen csillagos bicskáját, összehajtogatta szalonnás ruháját, aztán a tarisznyát félvállára vette, búcsút vévén lábát útnak egyengette. Ment is volna, nem is, gyakran visszanézett, végre a töretlen nád közt elenyészett.